Subotics dob közben egy 3 pontos. Ugye Ellingsfeld és Benke nagyon kétarcú teljesítményt nyújtott. Hazai pályán, tehát Pakson összesen 67 pontot, 23 lepattanót termeltek együtt. Idegenben viszont sokkal gyengébb a mutatójuk, és hát a 3 pontosok. És itt van Lakit, aki a mérkőzés eddigi legered. Ki szurkolók itt a vége felé elkezdtek hát morogni, ott a 4 zsip. A folytatásra érkezik vissza. Erőmű hazai pályán egy nagyon kemény falthatáron mozgó védekezést szokott bemutatni. Subotics lépett oda rosszul. Gyux dobhat majd. Ő 10,6 pontot átlagolt az alapszakaszban. Büntetőket 90%-kal értékesíti meccsenként, kifejezetten jónak számít. Chandler marad le védekezésben. Lakit éppen csak odafért neki Gyux labdája. Elég megoldotta szépen. Gyux. Közben Rudner pályára lépett. És szép a dupla, megint vezet az Ase. Chandler. Tehát csak akkor passzol, amikor nagyon muszáj. Kucsora a sarokból. Ez is egy dudaszós tripla. Nem csak 2 pont. Mutatja Földházi játékvezető, hogy rálépett Kucsora. Vezetők. Gyux. Dob egy duplát. Kezd visszajönni a meccsbe a Paks. 45-51. Megint 7 az előny. Olaj szempontjából ez a pallai tripla nagyon jókor jött. És Gyux válasza meg erre, ott van egy 2-es. Úgyhogy 49-54 a nagy szünetben. Magyarul Gyux szépen fejezi be, pedig ez nem volt könnyű. De amikor fölugró a játékos előtt fekszik valaki a földön, az nagyon zavaró tud lenni. 51-54, Aimaq. Ez is kimaradt. Chandler, illetve Lokit leszedi. 3 pont már csak a Paks hátránya, ami már csak 1. Kezdődik. Ki fog kevesebbet hibázni itt az utolsó negyedben. És rengeteg rontott 3 pontos kísérlet mind a két oldalon. Az Olaj az első félidőben 8 triplát dobott, de most nem megy úgy. Lép. Ő meg bezsákolja. Így kell lesz. Gyux. 8 másodperc még a támadásból. Gyux egyelőre távol a gyűrűtől, le a sarokba, Lakit visszalép, trojka, ha bemegy, bemegy! Tudasz! Ez egy nagyon szép 3-as volt. Hát, ha így folytatják, akkor ebből akár még egy egylabdás meccs is lehet. Gyux Aimaq mellett fölteszi. Újra az Ase vezet. Jovanovic, Sobonyi, Subotics, Radovanovic az ötöse az Olaj. Ha ez a tripla bement volna, akkor azért megnyugodhattak volna a szolnokiak, így még nem. Gyux. Ő is bedobja. 85-90. Mondom, kell a pont a Szolnoknak is. De persze könnyen lehet, hogy nem is fogja kihasználni.